Szép jó napot, reggelt vagy estét kívánok mindenkinek, Isten áldjon mindenkit, Planta Kivica vagyok, és hát jelentkezem újra, és nem is tudtam, hogy már régóta igazából a YouTube nem mutatja a dislike-okat, hanem csak a like-okat, hogy mennyi van. Hát mivel én a saját csatornám látom a saját videóim alatt, hogy hány embernek tetszik, meg hánynak nem, amit csinálok. Ezért én megmutatom nektek, hogy egyenlőre úgy állunk, hogy 623 embernek tetszik, és 3-nak nem, tehát minden 200 emberből egy olyan van, aki úgy látszik, hogy vagy nagyon nem szeret engem, vagy az a típus ember, akinek soha semmi nem jó, tehát nem tudom, teljesen mindegy. De azért látjátok, hogy az ok, amiért még mindig csinálom ezeket, és igazából továbbra is próbálom ezt a kriptó szemléletet az emberek közé eljutatni, emiatt győz. Tehát itt lehet látni amúgy a százalékban is teljesen mindegy melyik videó, tehát még a legrosszabb is az 95-94 százalékos, tehát az azt jelenti, hogy 100 emberből maximum 6 embernek nem tetszik az, amit csinálok, de ezzel élni tudok, tehát igazából tudom, hogy egy dolog biztos, hogy nem lehet mindenkinek kedvére járni. Jó, akkor ezt láttátok, folytatjuk, és úgy fogjuk folytatni igazából ezt a fordítást, hogy időközben persze tudom, mert rengeteg komment jött, rengetegen írtatok, és majd reagálok így majd a végén, vagy majd lehet, hogy közben is, és úgy indítom ezt, ahogy azt befejeztük, tehát hogy az emberek visszaemlékezzenek, hogy mit mondott ugye ebbe a pillanatban, úgyhogy megyünk is tovább tulajdonképpen, és akkor csináljuk. We just need to keep beating the drum on that. It is, I think, the most important economic opportunity / issue / technology of our time. Tehát ugye egyszerűen nekünk csak a dobot kell verni, ezért csinálom én most ezt a videót, mert szerintem ez a legnagyobb lehetősége ebbe az időbe, amiket ma élünk, ami valaha megjelent előttünk. I got a question for you. A guy here asked a question, but for me, I kind of want to go through this and then Tehát itt egy fickó kérdezett valamit, de én azért még át akarok menni itt egy pár dolgon. This super chat. What percentage, if we were to break down, és ezt figyeljetek, most szerintem ez nagyon fontos, azt mondja, hány százaléka, ha úgy leszeretnénk bontani, content you consume. hogy mennyi információt és adatot próbálsz konzumálni, amikor tanulsz mindenről. Okay, percentage-wise in the last 12 months. Tehát legyen az, hogy például az utolsó egy évben, tehát hány százalékba irányul az ő érdeklődése. Okay. What percentage of your research and reading tehát mennyit kutatsz, mennyit olvasol is the market? A piacról. Like the whole market? Tehát ugye, hogy az teljes Percentage kriptopiacról. is purely crypto? Mennyi az, ami csak tiszta kriptó. What percentage is politics? Mennyi politika. If you were to break that down. You know, 40% of what I consume is this. Tehát mit tudom én, hogyha ezt el tudnád próbálni nekünk úgy mondani, hogy 40% ennyi, ezzel foglalkozom. 20% is this. 20% ezzel. 10% is this. I would say something like a quarter is politics and a quarter. Tehát én azt mondanám, hogy körülbelül a negyedével, tehát 25%-a a politika. There's macroeconomics. Egyik negyede makroekonómia. And a quarter is the crypto. Tehát a harmadik negyed az a kriptoekonómia. Economy
and Bitcoin related things in the és ami ugye egyértelmű bitcoinnal crypto kapcsolatos, economy. And the last 25% is MicroStrategy, és az utolsó 25% a cégem, a MicroStrategy, business activity, és a cégemnek a üzleti tevékenysége. you know, our capital operations, Tehát, hogy a mi pénzügyi operációnkat, hogy vezessük le. capital market structures, and our strategic initiatives. És a stratégiánk, ugye, hogy amiket be fogunk There's vezetni. nothing that is more than the other. You're Tehát nincs semmi, ami úgy fontosabb lenne, mint a másik. evenly split amongst the Tehát four. teljesen tudtad szétosztani 4 felé ezt. Very interesting how you Ez do it. érdekes. I would say I'm evenly split amongst the four. Yeah. Tehát azt mondja, elmondhatom, hogy körülbelül ugyanaz az érdekeltségem a 4 között. I'm quite aware that my impact is at the MicroStrategy level. I get to És én teljesen tudom, hogy az én hatásfokom igazából a MicroStrategy-nél fontos. decide, you know, whether we're going to pay off a $205 million loan or not. Tehát ugye én tudom eldönteni, hogy kifizetjük-e a $205 millió hitelt, vagy nem. Right? I get to decide whether we're going to issue $1 billion of equity or not. Vagy én döntöm el azt, hogy $1 milliárd tőkét bevonok-e, vagy sem. And I get, you know, so I have an impact over what MicroStrategy is doing as the Tehát ugye erre nagyon nagy hatásom van, hogy a MicroStrategy mit tesz, chairman of MicroStrategy, and I have a responsibility to my employees, my és ugye a felelősségem az én munkatársaim felé van, shareholders and the like. So és a részvényeseim felé. a lot of my work is there. Tehát ugye nagy munkám az ott van, And then I have the ability to have an impact and a need to be engaged in the crypto economy. és ugye egyszerűen van egy kötelességem tulajdonképpen, hogy be legyek vonva a kriptogazdaságba. So I'm spending a lot of time on Bitcoin Tehát elég sok időt töltök a bitcoinnal, education, azzal, hogy oktassam a bitcoinról az embereket, Lightning development a Lightning Networknak a fejlesztésén, of Bitcoin applications on the Lightning tehát az applikációm, ami a Lightning tesz. network. Those sort of things, right? That's where I can have an impact. Tehát ugye ezek azok a dolgok, amire valamilyen hatásom van. In the macroeconomy, Tehát ugye a makroekonomiára I study it because I azt csak tanulmányozom, want to know what's going on with mert azt akarom tudni, hogy mi történik. China and Russia Mi történik Kínába, Oroszországba, and interest rates and mi történik a kamatokkal, hyperinflation in Argentina. a hiperinflációval Argentínában. But I don't, you know, I have no belief that I'm going to be able to control that. De semmi olyan hitem nincs, vagyis semmi olyan gondolatom nincs, hogy én ezt tudom kontrollálni. Like I don't pretend to be able to direct Argentine macroeconomic policy. Tehát nem gondolom, hogy én nekem nagy hatásom lenne az argentin államnak a makroekonomiai politikájára. And with regard to politics in general, you got to pay attention to what És ugye, hogyha visszatérünk ugye az elsőre, amit kérdeztél a politikára, akkor figyelned kell a dolgokat, what's going on with, hogy mi történik. you know, the Tucker Carlsons of the world, and you Tehát mi történik egy Tucker Carlsonnal, ugye? got to pay attention to the presidential race, and Akkor mi történik az Egyesült Államok ugye elnöki választási harcra, ami most zajlik. the politics, the Senate and Congress, and Tehát a szenátusra, a the kongresszusra regulatory activities. milyen szabályokat és törvényeket hoznak. But it's above my pay grade, right? De hát ugye ez tulajdonképpen ugyanúgy felettem áll, tehát ugye én ebben nem tudok beleszólni. There's 100 things that are going on in the political sphere, and When I you say above my pay grade, I don't have control over it, is what you mean. Tehát ugye mit gondolsz ilyenkor, amikor azt mondod, hogy ezért te nem kapsz fizetést, tehát ugye tulajdonképpen ugye, hogy nem tudsz hatni rá? you know, I don't have control over it. Hát igen, nem tudok hatni rá. My opinion is not welcomed. És az én véleményemet nem szívesen hallgatják meg. Right?
see, I don't have credibility, right? I'm not going to express strongly held opinions on. És nincs ebben tulajdonképpen kredibilitása, mert nem próbálom erősen ráerőszakolni senkire a saját véleményemet. Medical policy or interest rate Sem akarok beavatkozni a egészségügybe, vagy policy bármiben. or the like because it is distracting. And so I think you have to study it. Yeah. Én azt gondolom, hogy csak tanulmányozni And kell, you know, I have to know where the wind is going. Right? és tudnom kell, hogy honnan fúj a szél. For example, there are some countries I would not live in right now. Tehát vannak például országok, amelyben én például nem élnék. I'm not going to tell you which one. Nem mondom meg, hogy melyikek. I'm just not going. There are some places I would not go. Tehát egyszerűen ezekben az országokba oda sem mennék. Right. So You mean countries that people you would assume are safe to live in? Why wouldn't you stay? Tradition. I'm És azt mondja, akkor ezek szerint vannak olyan országok számodra, ami tradicionálisan ugye biztonságosak ahhoz, hogy ott lehessen élni. look. There's a war going on in the Ukraine, right? Tehát például ott van háború Ukrajnában. So I mean, do you pay attention? You pay attention, right? There Tehát are ugye figyelsz te ezekre a dolgokra? Tehát szerintem figyelni kell. places I wouldn't make an investment. Tehát ugye vannak olyan országok például, ahova például nem fektetnék be. Sure. There are places I would not go. Tehát vannak olyan országok, ahova nem utaznék, There are places I would not live. és vannak olyan országok, ahol nem élnék. Right. But if you look at my Twitter profile, I have laser eyes, and the significance of De ha megnézed ugye a Twitter profilomat, a Twitter profil képemen ugye lézer szemeim vannak. laser eyes is if you want to make progress in this world, you have to focus and channel all Tehát ugye, hogyha a mai világba prosperálni és előre akarsz haladni, akkor neked fókuszálnod kell of the energy you have az összes energiáddal, amit van, behind a very, very particular objective. egy pontos részre az életedben. And I have one laser-like focus, right? És én nekem van most egy ilyen nagyon fontos dolog, amire koncentrálok, Bitcoin is és ez a good bitcoin. money, right? És tehát bitcoin mint pénz. Right? Bitcoin is good for the world. Bitcoin Tehát a bitcoin jó a világ számára. is global freedom, Tehát a bitcoin az egy globális szabadságot jelent, global property right, globális értékeszköz, jog. right? Like I have 100 other opinions, Aztán van nekem 100 fajta más véleményem minden dologról. If I actually filled my feed with here's what I think about bicycles and here's what I Mert hogyha én most beteszem ide a véleményemet, mit gondolok a biciklikről, think about diets and here's what I think és mit gondolok a diétáról, about health and here's what meg mit gondolok az I egészségről, think about, you know, labor policy and here's vagy what mit gondolok éppen a munkáltatói politikáról, I think about states' rights and here's what vagy az állami jogokról, I think about this country. At vagy mit gondolok éppen erről az országról, some point, you just dilute your focus akkor tulajdonképpen csak széthígítod a fókuszodat, and you don't have that much energy in és nincs annyi energiád arra, hogy mindennel foglalkozzál. Well, we really brought you today to talk about what your thoughts were on a plant-based diet, because I know you've been researching that for a long. I'm just obviously joking with you, but my You question. understand my point? I can Yeah. talk for Pont azért hívtunk ide, hogy a diétáról beszélgessünk. Hát azt már pontosan ezt mondom neked. an hour about it, but the point is, I'm not going to change anybody else's deeply held opinion on Tehát én nem azért ülök itt el, hogy tulajdonképpen teljesen mélyen hatóan valakinek megváltoztassam a véleményét plant-based diets. What sources do you a diétáról. go to when you say you're researching? What do you read? Are you a zero hedge guy? Are you a Wall Street Journal? What do you read? Szóval milyen Zero Hedge-t nézed, vagy a Wall Street Journal. Tehát azt tudnotok kell, a Zero Hedge az egy teljesen alternatív média, ami a gazdaságról szól. Ugye, hát a Wall Street Journal meg tudjuk fősodor média.
you know, I'm scanning everything on Bloomberg News. Tehát Bloomberg híreket, szkennelek mindent, I'm scanning everything on the Wall Street tehát a Wall Street Journalon is, Journal homepage. I'm scanning the news feeds on anything related to Bitcoin. és minden olyan hírcsatornán, ami bitcoinnal kapcsolatos. I'm scanning, you know, the major papers, the New York Times, Akkor nézem ezeket a fő újságokat, New York see Times, what they're thinking. nézem, hogy mit gondolnak az egészről, I'm scanning Twitter. What they're tehát thinking. figyelem a Twittert, It's useful to know what they print, right? tehát ugye azért olvasod a New York Times-t, meg csodálkozik, ugye persze, mert már lassan senki nem hisz nekik, tehát azt mondja, fontos tudnom, hogy mit gondolnak. New York Times thinking, like they do a lot of. So, Yeah, we could go there. yeah. Aztán lehet, hogy elmehetünk oda erről beszélgetni. I think you could use thinking in New York Times in the same The point is, what's on the front page? Tehát a lényeg az, hogy mi van a fő oldalon. Tehát ugye a első oldalon, amikor kezedbe veszed az Like újságot. what is the narrative on the front page? Yeah. What is on the front page? És mi a narratívája, ugye, hogy mit akarnak veled elhitetni, vagy milyen gondolatokat akarnak benned The Wall ébreszteni. Street What's a Journal. what's a paper you read that's like not a common paper? Like, is there a site or a journalist you trust, somebody that writes? Tehát van-e olyan papírújság, amit valójában olvasol, vagy van-e olyan újságíró, amiben bízol, vagy that hiszel? you follow an No, expert? I don't think you could. I don't think you could, in good faith, endorse any one news outlet. Sajnos azt mondja, egyelőre semmilyen ilyen fősodor média újságot nem tudok In the kedvelni modern world, I think a mai modern világban. you have to scan everything, and you have to consider what's statistically significant. Én azt gondolom, hogy mindent kell leszkennelni, és statisztikailag nézni, hogy mi az, ami And of course, what you fontos. find in the news media is oftentimes, if 92% of the people are dying of natural causes, Tehát ugye most megpróbálom ezt elmondani úgy, hogyha 92%-a az embereknek természetes halált hal, 95% of the bandwidth, it bleeds, it leads. 95% of the bandwidth is the most colorful way to die. vagy 95%-a mondjuk úgy, hogy a legszínesebb módja annak, hogy meghaj. Right? It's not the most likely way to die. Tehát nem a tehát legbiztosabb, vagy a kézenfekvőbb módja, hogy It's the meghaj, most colorful way to hanem a legszebb. die. And so I think that all media is distorted, and Én azt gondolom, hogy mindenfajta média valamilyen szinten ezt a képet görbíti. they're all edited, and Mindegyik cenzurázva van, they're all focused to a certain agenda. és minden egyes médiának van fókusza arra, hogy valamilyen érdeket képviseljen. The only thing you can reasonably do is you can scan a bunch of them. You can A egyetlen normális dolog, amit tehetsz, az, hogy az összeset tulajdonképpen leszkenneled. scan, your own Twitter feed will also be distorted. So Azt mondja, a te saját Twittered is, vagyis a te üzeneted a Twitter, ami elküldesz, még azt is elgörbítik, ugye, kicsavarják. you have to scan other feeds. And then you have to be continually going through this exercise in your head of És ugye folyamatosan ezt a fejedben tisztán kell látni, saying, that happened, is it true? hogyha ez megtörtént, ez valóság, And then how significant is it? és milyen fontos lehet ez. For example, Argentine inflation, Tehát példaként mondom, hogy az argentin infláció 105%. 105%, Is it true? ez igaz? No, Nem, because the actual inflation rate is higher. mert a valós infláció magasabb, It's indicative of a truth. tehát ugye ez csak egy része az igazságnak, How significant is it? Well, how de mennyire fontos ez? many people live in Argentina? Hát mennyi ember
él Argentínában, one level of significance. The az az ő szintjükön fontos, second is how much money's in Argentina. és a második dolog például, mennyi pénz van Argentínában, And the third level of significance is how, how symbolic or how indicative or catalytic is it és a harmadik az, hogy milyen katalista, tehát milyen katalizátorra tud hatni to other activity that will a másik aktivitásodra, happen in the rest of the world. ami a világ másik részékben történik. How symbolic is it? Tehát mennyire szimbolikus például az, ami Argentínában történik. So I think that I'm in my 50s, I'm 58. Tehát ugye én a saját 50-es éveimben vagyok, 58 éves vagyok. If February I, 4th, by the way. February 4th. Yeah. Igen, február 4-én It is születtem. me. That's why I like it. If you roll the clock back and you read the same newspaper in your teens, you'll interpret something different. If you read Tehát, hogyha visszamész és a te tínédzser korodba elolvasol egy hírt, akkor azt teljesen másképp értelmezed. news in your 20s, it's Vagy hogyha te 20-as éveidbe elolvastál egy hírt, different. In your 30s, it's és a 30-as éveikbe is már másképp értelmezed. different. In your 40s, it's A 40-es éveidben is már másképp értelmezed. different. When you get to your 50s, if you read the same history book, És ugye ugyanazt a történelmi könyvet olvasod, ugyanazt a könyvet, and you're reading it in your 50s, like, és az 50-es éve, tehát amikor már betöltötted az 50-et és afelett, olvasod, akkor azt mondod, hogy wow, I totally interpreted this differently én ezt, amikor fiatalabb voltam, ezt teljesen másképp when I láttam. was a ninth grader. Right? When I was in college, I interpreted Azt mondja, amikor már egyetemen voltam, akkor is másképp this értelmeztem. differently. So you have to have real world experience. Tehát muszáj, hogy legyen egy valós világ tapasztalatod. Oftentimes, you'll read a story Tehát sokszor van az, hogy olvasol egy sztorit, and they'll state something, and és az ott állít valamit, the truth is the exact opposite of what és néha az igazság ugye pont az ellenkezője annak, amit the olvasol, story is. But you have to have lived life. de muszáj leélned ezt a életet. Like, for example, you read a headline, we found 500 stone axes in a cave in Africa. They're Tehát ugye most csak egy példát mondok, hogy Afrikába egy, mit tudom én, barlangba találtak 500 kő baltát egy nem tudom milyen ősi barlangba. between 1.2 and 1.7 million years old. És 1,2 és 1,7 millió év idősek ezek a balták. Well, a school kid will say, oh yeah, so I guess they found some stone axes. Hát igen, azt mondja egy gyerek a suliba azt mondja, hogy hát igen, találtak valamilyen kőbaltákat. I look at that and I say, well, Én meg nézem ezt, és azt mondom, hogy there was a factory that made stone axes in Africa akkoriban szinte gyár létezett, ami ezeket a baltákat gyártotta 1.7 million years 1,7 millió évvel ezelőtt. ago. That meant that there was demand Tehát az azt jelenti, hogy akkor volt igény ezekre a baltákra, for thousands of stone axes a year. hogy több százat ugye legyártottak, That meant that there was an entire civilization that ami azt jelenti, hogy ott egy egész civilizáció volt, existed, ami létezett. right? In fact, there was money, there was a government, És azt mondja, nem csak, hogy balták, akkor ezek szerint ott volt pénz is, kormány is, there was a furniture factory, volt bútorgyártó üzem, there was a clothing factory, lehet, hogy ruhagyártó üzem there volt, was agriculture, agrikultúra, tehát ugye mezőgazdaság, there was an entire society. You egy egész társadalom volt. had to have
10,000 people all working together in És ott kellett, hogy legyen legalább 10,000 ember, aki együtt kellett, hogy dolgozzon coordination to justify having egy koordinációban, an inventory of 500 hogy létezzen egy inventórium, ahol 500 kőbalta volt. stone axes. Right? And the only reason you actually read about the stone axes is És az egyetlen egy ok, amiért olvastál ezekről a kőbaltákról, stone axes is the only thing that's going to last a million years from now. mert az volt az egyetlen egy dolog, ami megmaradt 1 millió év után is. Right? And so what was there was 1,000x more interesting Tehát ugye mi volt ebbe a sztoriba? 1000-szer érdekesebb a sztori. The fact is, there was an interesting higher level civilization with Tehát ugye egy teljesen magasabb szintű civilizáció létezett agriculture 1.5 million years ago. 1,5 millió évvel ezelőtt, They're not writing that és nem erről in írnak the history book because a történelem könyvekben, the literal historian only wants to report the bare minimum. mert a történészek általában mindig csak a teljes minimumot adják neked ki információként, But the reason that I could actually tell you de az ok, amiért én elmondhatom neked 1,000 other things 1000 másik dolgot, is that I actually read books on Austrian economics. azért, mert elolvastam csomó könyvet az ausztriai gazdaságról. I ran a business. Én üzletet és hatalmas céget vezetek. I traded. Sokat kereskedtem. I saw the meltdown and Láttam, milyen az, amikor valami teljesen elolvad, the creation of és amikor valami keletkezik. dozens of industries. Több fajta iparág vagy cég. And I understand human nature. És értem az emberi természetét. Right? And so if you understand, and you live the life, you're like, És leéltem a életem már több, mint felét, többi well, valószínű. if I drink cartons of orange juice Tehát, hogyha iszok egy karton orange juice every day for minden nap, months in a row, egy hónapon keresztül, I know what's going to happen to me. It's not good. én tudom, mi fog történni velem. Ez nem jó számomra. You can reverse that, right? And you can figure out what people ate 100,000 years ago. És ezt bírod tulajdonképpen átgondolni, hogy úristen, hogy akkor mit ettek az emberek 800 000 éve ezelőtt. They didn't do the things that we don't really think are good ideas today because they És lehet, hogy olyan dolgokat csináltak, amit mi ma azt mondjuk, hogy hát ez nem éppen a legjobb ötlet volt. wouldn't have procreated through 100,000 generations. Azért, mert már 100 000 generáción túl So vagyunk. I think that when you read the news in your 50s, Tehát ugye azt gondolom, a lényeg, ugye ebből ki akarom azt hozni, hogyha híreket olvasol már 50 év felett, you've lived the life. és leéltél már egy nagy részét az életedből, And by the way, like a lot of things I interpret are because I ran a company for 30 years. és ugye sokszor azért mondok olyan dolgokat, mert már van 30 éve cégem, amit vezetek. Like for example, like a teenager, if you look at movies created by people in their 20s, they have Tehát ugye, hogyha nézel olyan filmeket, amiket 20-as éveiben lévő emberek gyártották, this view of business people. tehát ugye őnekik teljesen más a szemlélete az üzletről. Like the badass billionaire business guy Tehát ugye a rossz milliárdos, aki ott bármit is csinál, walks in and he tells everybody what to think és elmondja mindenkinek, hogy mit gondoljon, and he's the evil doctor, és ő a gonosz doktor, or evil genius. But tehát tudjátok a filmből. if you've actually run a business, De hogyha te valójában üzletet vezettél volna, I remember back last time I told somebody what to think and they told me to go F myself. tehát hogyha emlékszem utoljára, amikor én azt gondoltam valakinek, hogy mit kéne, hogy gondoljon erről, akkor azt mondta, hogy baszodjak meg. Right? And then, and You are dressed in you're now I have a meeting and I'm És azt mondja, most van egy találkozó, very polite.
és teljesen kedves vagyok valakihez, Like, and the more talented you are, the more polite I am. és minél nagyobb a talentod, ugye annál kedvesebb vagyok hozzá, Because I realize that the world will go on without me. mert tudom, hogy a világ működni fog nélkülem is. Like those people think, oh yeah, well I got to work for the man. Well, Hát igen, az emberek azt gondolják, hogy nekem dolgoznom kell neki. no, you don't. I have Nem kell. 2,000 people in my company right Nekem van 2000 emberem a cégbe, aki dolgozik, now. I have hired 30,000 people. és én meg igazából 30 ezer embert vettem már fel. They don't have to work for the man, Tehát ugye nem kell nekik dolgozni nekem. right? The truth is, Unbelievable point. Ez egy hihetetlen pont, amit most mondasz. you know, you hire people, you realize that they will That's quit right. if they don't Tehát want ugye rá fogsz jönni, hogy ők úgyis felmondanak, Like, The CEO ha nem tetszik nekik a munkájuk. gets fired more often than employees do. yeah, I lost. Tehát ugye ezzel tulajdonképpen azt mondtad, hogy maga az igazgató többször bocsát embereket, mint ugye az emberek keresnek munkahelyet. 27,500 employees, Tehát igen, 27.500 embert bocsátottam el. right? So you think I take them for granted? Yeah. Tehát azt gondolod, hogy amikor fölvettem, hogy az örökre szólt, hogy majd ott dolgoznak nálam? But you have, but I didn't. When I was 24, Michael, what a perspective. the time when you are most confident, when you Tehát ugye amikor 24 voltam, és amikor a legmagabiztosabb voltam, have the most amount of formal education and the least amount of real world amikor oktatási tapasztalatom volt, és semmilyen valós világtapasztalatom, experience, like in your early 20s, right? Because you think you can do it better than mert ugye mindent azt gondolsz, hogy jobban tudsz csinálni másoknál, everybody else, and you haven't failed. és még akkor nem buktál. Tehát nem tudod, mi a bukás. And when you get another 25 years out, you're like, oh, I tried that didn't work. És amikor meg 25 évvel később elgondolkozol, hogy ezt kipróbáltam, ez nem működött, I tried that didn't work. I ezt is kipróbáltam, ez sem tried működött, that didn't work. és ezt is kipróbáltam, ez sem működött. Oh yeah, that was a really good employee, but they quit because I was rude to them. Jó, az a fickó az igazából egy jó munkaerő volt, de elveszítettem, mert elég durván viselkedtem vele. Oops, I wish I hadn't done that. Bár ne tettem volna. Oops, took that for granted. És tulajdonképpen ennyi. So, I guess I'm coming back to your question. What do I think about the news? It's like, Tehát ugye visszatérek arra, hogy mit gondolok a hírekről. Can you give us one name, one source? Like, do you go to something that's not Tehát the egy nevet, egy valamilyen forrás, traditional one everybody ami vagy tradicionális, vagy nem tradicionális médiából származik. else goes to? Any person, I know it's not 100% accuracy you trust, but Én tudom, hogy nem 100%-os bizalmad van az a személy felé sem. give us one source. no, I think to give a boost to Twitter and Elon Musk, Akkor azt mondja, erre azt kéne mondanom, hogy Twitter és Elon Musk. the boost is there are analysts and there are domain experts on Twitter Tehát ott analizálnak és domain expertek vannak a Twitternél, that don't have corporations, that don't have lawyers to ahol nincsenek korporációk, ahol nincsenek ügyvédek, tell them they're not allowed akik azt mondják nekik, hogy ez nincs to megengedve. say that thing, and they actually say the truth. Can you give És ők valójában az igazat mondják. us their names? A couple of them. Michael, I'm going to hold you to give us one name. No. Give us one follow name. follow me on De Twitter. adjál egy nevet. Nem, azt mondja, kezdjék követni engem a I Twitteren. mean, you can look at all. Okay, all És say akkor látni fogod ottan, hogy kiknek szoktam válaszolni. Say I it. follow about 600 people Okay, on so Twitter. then Tehát follow körülbelül 600 embert követek a all the Twitteren. people you're following. Hey, There are honest analysts and there are Vannak nagyon tisztességes emberek, akik analitikus módon szólnak hozzá, people that are domain experts and they akik domain expertek, publish their unadulterated thoughts and
if you actually put together a mosaic of all those things with your own real world experience, És amikor összerakod ezt az egész mozaikot a saját élettapasztalatoddal, you'll start to synthesize a view of reality, which akkor kezded azt a valóságot kialakítani, amit te is, I think, látsz. probably more reliable than anyone És you én know, azt gondolom, hogy ezek az emberek megbízhatóak. edited traditional Mint a teljesen cenzurázott, tradicionális hírközlés. media source. Somebody just gave a $500 super chat and asked this question. Said, have more people been hacked owning Bitcoin than banks have failed? Tehát ugye egy valaki $500 fizetett csak azért, hogy a kérdése elhangzom. Azt kérdezte, hogy hány ember lett többet bitcoinba meghekkelve, mint a bankok, ami csődbe mentek. Bitcoin's never This been is hacked. John Cope, Tehát a bitcoint soha nem hekkelték meg, booster. Bitcoin's never been hacked. soha. So the only people that suffer with Bitcoin Az egyetlen emberek, akik szenvednek, are people that trust their Bitcoin to the sandbank. akik a saját coinjaikat rábízzák például Sam Bankman-Friedmanre. Trades of the world. If you put your Bitcoin in Celsius or Ha te betetted a bitcoinodat a Celsiusba, a BlockFi-ba, BlockFi or FTX, if vagy FTX-be, you put it in a wildcat bank vagy and the bank steals your money, vagy egy olyan bankba, ami tulajdonképpen egy ilyen vadnyugati bank, és a bank ellopta a pénzed, right? The real message of Bitcoiners az igazi üzenete a bitcoinnak az, is don't trust, verify, and be your own ne bízz senkibe, és legyél bank and saját. not your Te legyél saját bankod, keys, not your coins. ha nem tiéd a privát kulcsok, akkor nem tiéd a So the coinjaid. message of Bitcoin is you can't trust anybody. Tehát a üzenete a bitcoinnak az, hogy nem bízhatsz senkiben. If I actually told you the world is made up of imperfect people, Tehát, hogyha én azt mondom neked, hogy igazából a világ a nem tökéletes emberekből áll össze, and let's say there's 100 families and we all have money and és ott van 100 család, és mindannyiunknak van pénzük, none of us trust each other, és senki nem bízik a and másikban. we all know we have idiot kids that are going to És tudjuk, hogy idióta gyerekeink take vannak, over the family business and akik majd átveszik a családi üzletet, and és elherdálnak we want to mindent. create a community bank where we Tehát mi létrehozunk egy közösségi bankot, can collectively put our money. ahol kollektívan tudunk belerakni pénzt. The answer would be, well, you don't put anybody in charge of it. You Tehát ugye a válasz az lesz, hogy ebből a 100 családból senkit nem fogsz oda tenni, hogy ő legyen a don't felelős. put any one family in charge of it. You might be the smartest amongst us, and Lehet, hogy te vagy a legokosabb köztünk, your son's going to have an Not me, idiot Michael. son, and eventually de lehet, hogy a te gyerekednek egy idióta gyereke lesz, 3 generations down the road is not és már a harmadik generációban lent már Not working ugye, anymore, elment az összes pénz. you write a piece of software. Tehát akkor mit csinálsz? Leírsz egy szoftvert, Everybody checks the software. mindenki csekkolja azt a szoftvert, We all agree the software is honest. mi mindannyian megegyezünk abba, hogy ez a szoftver ez tisztességes, We put the software on a computer. rárakjuk a szoftvert a számítógépre, Nobody trusts your computer. senki nem bízik a te számítógépedbe, We create 100 computers. tehát ugye minden családnak, mind a 100 családnak van 100 számítógépe, Everybody runs their own computer with the mindenki saját számítógépét futtatja, software. We all agree collectively not to change és mi kollektívan megegyezünk abba, hogy ez jól működik, the software. és senki nem fogja ugye ezt a szoftvert tudni And megváltoztatni, anybody that tries to change the software gets és bárki megpróbálja megváltoztatni a szoftvert, kicked out of the network. azt kidobjuk a hálózatból. That's what Bitcoin is. Ez a bitcoin. It's an honest approach Tehát egy teljesen tisztességes megközelítés, to solve a problem hogy megoldjon egy olyan problémát, when you can't rely on a person. You amikor nem bízhatsz senki másban,
can't rely on a family. You Nem bízhatsz egy családban, can't rely on an institution. You nem bízhatsz egy intézménybe, can't rely on a government. nem bízhatsz egy kormányba. What we rely on is the collective self-interest Amire mi itten bizalmat adunk, az egy kollektív magánérdek, of rational people racionális embereknek over time egy időn keresztül, with regard to that one thing. egyetlen egy dologra koncentrálva, And it really is a beautiful invention. és igazából ez egy gyönyörű találmány. How monumental will the Bitcoin halving be? I think it's expected in April of 2024. So Mi fog történni most április 2024-ben, tehát ha jól tudom, valamilyen felezés lesz. in a little less than a year. How big of a deal is that? Azt mondja, ez mennyire fontos tulajdonképpen a Bitcoin hálózatnak. I think it's a catalyst to Én azt gondolom, hogy ez egy katalizátora, the upside. Clearly, hogy fölfele menjen az I árfolyam. mean, the amount of Bitcoin that the miners receive in a reward they might sell will be cut in half. So there's Tehát ugye a jutalék, amit a bányászok most kapnak, ugye az a felére lesz csökkentve, so that's a good thing. tehát ez egy jó dolog. But I would say that any rational person that studied Bitcoin for De én azt gondolom, hogy bármilyen racionális személy, amely elkezdi tanulmányozni a Bitcoint legalább 10 órán keresztül, 10 hours knows that there will never be more than 21 million az tudni fogja, hogy sosem lesz több Bitcoinból 21 millió darabnál, in Bitcoin. And so you know there's less than that because some millions of Bitcoin have been lost. And és akkor megtanulod azt is, hogy már jóval kevesebb van, mert egy jó pár millió elveszett örökre, they'll never be spent. és soha nem lesznek elköltve a hálózaton, And so you're buying Bitcoin because you know it's capped. és tudod, hogy azért veszel Bitcoint, mert tudod, hogy van egy sapka, tehát soha nem lesz több, And you know that gold and silver and oil and és tudod, hogy az arany, az ezüst, az olaj, soybeans and vagy a szója, paper currency and vagy a papírpénzek, land and vagy a föld, apartments are not vagy az apartmanok, capped. azok nincsenek, nincs sapka rajtuk. Tehát bármikor lehet több belőle. Everything else on earth is going to keep increasing Az egyetlen egy dolog a bolygón per pillanat, aminek mindig növekedni fog, in supply az igénye, forever. Bitcoin és a előállítása meg véges, is not. az Bitcoin. So once you figure that out, És amikor erre then rájössz, the only question is there anything better? And akkor az egyetlen kérdés, ami felmerül, van-e valami, ami ennél jobb? you sift through the other 20,000 cryptos, and És ugye, hogyha most nem gondolkodunk a többi 20 000 kriptóról, ami még létezik, if they're not better and they're not better, then ha azok nem jobbak, és nem jobbak, this is the one. ez az ami, Now, every intelligent person with money tehát minden egyes intelligens ember, akinek van pénze, has put their money on Bitcoin. az Bitcoinba fogja rakni a pénzét. So what are you going to bet on? You're going to bet on the Tehát mire fogsz akkor te fogadni? networks that were invested Tehát egy olyan hálózatra, in by people without money, ahol egy olyan hálózatra, ahol összerakták az olyan emberekből, akiknek nincs pénze, that aren't intelligent, akik nem intelligensek, right? So Bitcoin is the winner tehát a Bitcoin mindenben győztes, because the smart money mert a legokosabb pénz. has chosen it. There are a lot of other catalysts, right? Every Aztán nagyon sok más katalizátora is van, time there's hyperinflation in a tehát minden alkalommal, amikor hiperinfláció van, place like Argentina, it's mint Argentína, a catalyst. Every ez egy time katalizátor. a bank fails, it's Minden egyes alkalommal, amikor egy bank a becsődöl, catalyst. ez egy katalizátor. Every time someone builds an application that's cool on Bitcoin, Tehát minden egyes alkalommal, amikor valami olyan applikációt hoznak létre a hálózaton, a Bitcoin hálózatán, ami olyan menő, right? Like all the ordinals and inscriptions and whatever, they're driving up transaction fees. It's a catalyst. ez egy katalizátor, hogy emelje az árát. Every time a company like MicroStrategy buys another $100 million worth of Bitcoin, És minden alkalommal, amikor egy cég olyan, mint a MicroStrategy, újabb $100 millió vesz Bitcoint, it's catalyst. az egy katalizátor. Every time a regulator actually clarifies the fact that Bitcoin is a commodity, És minden egyes alkalommal, amikor egy törvényszabályozó
kinyilvánítja, hogy a bitcoin az tulajdonképpen egy értékeszköz, an asset without an issuer, and it's egy olyan értékeszköz, aminek nincs kibocsátója, special, és hogy különleges, that's a catalyst. az egy katalizátor. So lots of catalysts. They're Tehát elég sok katalizátor all van. going to continue. És ezek mind folytatódni fognak, The result will be Bitcoin will chop its way up with és ennek mi lesz az eredménye, hogy a bitcoin olyan szinten föl fog menni, volatility hogy a volatilitása le fog csökkenni. forever. És tulajdonképpen ez akár örökké megteheti. Just going to keep grinding up. És csak menni fog fölfele. Because for you to believe Bitcoin's going to grind up, all you got to believe És egyetlen egy dolog, hogy ezt elhiggyed, is that human beings hogy az emberi lények have a natural tendency egy természetes irányuk van, to want to improve their life and hogy tehát egy olyan akarat, vagy tendencia, ez most hirtelen nem ugrik be, tehát egy olyan dolog felé vágynak, hogy az életüket jobbá tegyék, protect their property hogy megvédjék a saját vagyonukat, and benefit their friends and family. és szeretnének segíteni a családjának és a barátjainak. Somebody gave $2 billion Zimbabwe dollars. Super chat. Azt mondja, valaki most éppen 2 milliárd zimbabwei dollárt adott a chatbe. It's actually 540. Two nickels. It's actually $540 that they gave. Michael, Azt mondja, adott $500 tulajdonképpen. can you give us your take on ordinals? TXN fees on Bitcoin or BTC are currently higher than any point in the last 30 years, and we are seeing use cases like NFTs on BTC main chain. Tehát ugye az utóbbi időben látunk olyan dolgokat, hogy a bitcoin hálózaton is kezdenek épülni föl más tokenek, NFT-k, tehát ugye ami eddig jellemző volt a Ethereumra, hogy mit látsz This shift developers from Ethereum to Bitcoin. hogy a fejlesztők Ethereumról lehet, hogy átállnak Bitcoinra. Is Saylor pro or anti-ordinal? This is from an Assyrian brother, Ninos and Ninor. So what are your thoughts on this? Úgyhogy Ah, mik my a boys, gondolataid? Senos. Okay, so Saylor is pro freedom. Nem, a Michael Saylor az teljesen szabadságpárti And pro markets. és piacpárti, And Saylor he's an Austrian economist, so és én az ausztriai ekonómiában hiszek. all value is subjective. So here's what I Tehát minden érték egy szubjektív vélemény alapján alapul. think. I think everybody should be able to launch whatever business they want to Tehát én azt gondolom, hogy bárkinek joga van, hogy bármilyen üzletet indítson, launch. And I think everybody should be able to pursue their happiness, however és mindenki bírja hajszolni a saját boldogságát. they want. Olyan szinten, ahogy akarja, And I think that lots of people will create lots of things that won't work. és azt gondolom, hogy nagyon sok ember létre fog hozni nagyon sok olyan dolgot, ami nem fog működni. So I'm not going to give you a recommendation of stocks. Tehát nem fogok én például itt most példákat adni, hogy milyen részvényeket vásároljál, Because some businesses will work, some won't. mert némelyik üzlet működni fog, némelyik nem. And some stocks you will buy too high and some you will not. Némelyik részvényt lehet, hogy túl magas áron fogod megvenni, némelyiket meg And nem. I don't want to be on the hook for 10,000 stocks. És nem akarok részvényekkel foglalkozni. I'm not going to tell you how to gamble, but I'm Nem fogom megmondani azt sem, hogy hogyan kockáztass, not going to tell you not to. I'm not going to és azt sem fogom mondani, hogy ne tedd, give you a recommendation for a private business. és olyat se, hogy milyen üzletet indíts. You want to collect art? I'm Hogyha akarsz, mit tudom én, művészetet gyűjteni, not going to tell you not to. I'm tehát nem fogom azt mondani, hogy ne tedd, just not going to tell you which piece of art to buy to make money. meg azt sem fogom megmondani, hogy melyik fajta ilyen művészeti dolgot vegyél, vagy ne. I don't know which thing is going to work, Tehát igazából nem tudom, hogy melyik dolog fog működni, and I know that over time de tudom, hogy idővel
all fiat currencies will fail. Minden egyes fiat pénz csődöt fog mondani, And over time, I believe most businesses, és in fact, all És én azt gondolom, hogy ha hosszú távon gondolkodom, akkor minden egyes üzlet businesses will not be as good as investing in Bitcoin nem lesznek olyan jók, mint bitcoinba rakni a pénzedet, because Bitcoin is the low risk asset. mert számomra a bitcoin a legalacsonyabb kockázatú értékeszköz. I do think that what happened over the past 5 months is pretty interesting. Én azt gondolom, hogy ami az elmúlt 5 hónapban történt, az elég érdekes. If you go to New Year's Eve, Tehát, hogyha visszamegyünk az új évig, the average fee on the Bitcoin blockchain was like 3 sats per V. tehát ugye a átlag fee, ugye még akkor körülbelül 3 satoshi volt egy tranzakciónál. There were blocks every 10 minutes that had $600 of transaction fees in them. És minden egyes blokk, ugye amikor kibányásszák, összesen $600 költség van rajta. Right? And so the miners were getting a reward of Hát ugye a bányászok kapnak jutalékot, $100,000 with több $100,000, $600 or $300 of fees. tehát ugye a $300 és $600 költségeknél. So the fees were 1% of the reward. Tehát ugye a fee maga, tehát a költség, a utalási költség, az a jutaléknak, a bányásznak a jutaléknak összesen 1%-a. Nothing de minimis. And what happened over 5 months És mi történt ugye ebben az 5 hónapban? is Bitcoin had a massive rally. All this Tehát ugye a bitcoin rallizott, ment fölfele az sudden ára, the miners were getting $150,000 or $200,000 reward, but then és most már ugye $200,000 jutalékot kapnak a bányászok, we saw fees, transaction fees that got to more than 6 Bitcoin, which was $180,000 in fees. és láttunk olyan tranzakciós költségeket, ami 6 bitcoin, So we went from $1,000 in fees to $100,000 in tehát ugye $1,000 költségekből elmentünk $100,000 költségig, fees, a factor of 100 increase. ami egy 100x, tehát 100 faktoros növekedés, And the fees started to approach parity with the reward. és ugye a maga költség paritásba jött tulajdonképpen a jutalékkal. If you're an investor in Bitcoin mining, if Hogyha te most bitcoin bányászatban fektetsz be, you're a Bitcoin miner and you és te bányász vagy, want a bullish thesis, in order to have a bullish thesis, you want és hogyha azt akarod, hogy az emberek ugye pika gondolaték legyenek a bitcoinról, to see that fees, transaction fees are at parity with rewards. és látod, hogy a tranzakciós költségek már paritásban vannak a jutalékkal, amit kibányászol, And then you want to have a belief that transaction fees will increase at a rate faster than the hash rate. és ugye azt akarod hinni, hogy a tranzakciós költségek nagyobb rátával fognak növekedni, mint maga a hash ráta, tehát ugye a bányászat, mert hát ugye még kezd valaki bányászni, mert megéri, tehát ugye ha egyre többen bányásznak, akkor a hash ráta esik, ugye ez csak egy ilyen kicsi intermezzo. So if the hash rate's going up 20% a year and transaction fees are going up 30% a year, Tehát, hogyha a hash ráta 20%-ot emelkedik, de a tranzakciós költségek 30-al, then that's a good business, akkor ez egy jó üzlet. a really good Ez business. egy nagyon jó üzlet. And so in a world where transaction fees are 1%, Tehát ugye egy olyan világban, ahol a tranzakciós költségek 1%, they're irrelevant. You don't have parity, and then the growth rate doesn't matter. tehát teljesen lényegtelen, és a növekedési ráta lényegtelen, And then all you see is the rewards are decreasing 18% a year. és csak azt látod, hogy ugye 18%-kal csökken ugye éves szinten a jutalék, And that's a bearish scenario. akkor az egy medve forgatókönyv. So I think that what happened with ordinals and NFTs, Tehát ezekkel az ordinálokkal és
az NFT-kkel, ami most is történt. we crossed this chasm from what was a bearish scenario to Tehát átmentünk a medve forgatókönyvből a bullish scenario. a bika forgatókönyvben, If I was a miner, I would be ecstatic. és ha én most bányász lennék, bitcoin bányász, akkor extázisban lennék, I think that long term, és én azt gondolom, hogy hosszú távon, there are a lot of implications. tehát nagyon sok hatása lesz Long erre. term, the implication is there's going to be a lot of applications on the Bitcoin base layer. Tehát ugye föl kell készülni arra, hogy rengeteg applikáció lesz a alap bitcoinnak a hálózatán. Yeah, if I can inscribe a piece of art, right? An NFT is kind of an art. Tehát, hogyha valamilyen szinten le akarom írni, milyen egy NFT, mert ugye az NFT maga egy olyan, mint a művészeti tárgy, But I could also inscribe my last will and testament, and if my last will and de én akár a utolsó kívánságomat az én végrendeletembe is bírom betenni, testament is moving $1 billion from me to you, és hogyha az pont, hogy $1 billió, vagyis $1 milliárd átutalok tőlem neked, how much is it worth to you to az neked mennyit ér? have that burned onto the blockchain and Hogy ez ott van, és be van égetve a blokkláncba, cryptographically verified? és kriptografikusan teljesen hitelesítve At van. least $1 billion for me, Michael. Legalább nekem egy milliárdot. Would you pay $20? Yeah, 100%. És $20 fog kerülni ez neked. Yeah. Would you pay $100? Azt mondja, fizetné ezért $100 akár? Of course. There you go. So there Hát persze, hogy fizetnék. are interesting applications. Tehát ugye elég érdekes applikációk fognak megjelenni a Bitcoin hálózaton. If I have a corporate resolution to make $1 billion investment and I Tehát, hogyha van egy rezolúció a cégnél, hogy én egy $1 milliárd befektetést fogok csinálni, DocuSign it, és DocuSign aláírva, and I'm worried about getting sued for hundreds és félek attól, hogy több $100 millió be fognak of perelni, millions of dollars in the future, would I pay $100 to burn that on the blockchain? akkor tulajdonképpen sajnálni fogom azt a $100, hogy ezt beégessük a blokkláncra? Maybe, probably. If I Tehát akkor többi I valószínűleg. have a message I want to send around the world and I Vagy van egy olyan üzenetem, amikor világszerte akarok don't szétkürtölni, want a hostile nation state to interfere with that és message. nem akarok azt, hogy egy ellenséges ország beavatkozzon abba, amit én csinálok. Is that worth $20 Ez megér nekem $20? or $50? Vagy $50? Sure it is. Hát persze, hogy megéri. So what people are realizing is that transactions on the blockchain, they are the ability to send a message that a nation state can't stop. Tehát ugye az a lényeg, hogy meg kell érteni, hogy amikor én valamit ezen a láncon megcsinálok, akkor az államoknak semmilyen hatalma nincs, hogy ezt megállítsák. Their ability to put a document on a network for 100 years that no one És ugye tulajdonképpen egy olyan üzenetet tudok rakni rá a hálózatba, ami több száz évig ott lett, can actually tamper. és senki nem tudja megváltoztatni, tehát ugye hamisítani, An immutable blockchain. és teljesen hozzáférhetetlen. I mean, if I can store $1 billion for 100 years, that's valuable. És hogyha tudok egy értéket több száz évre rátenni, aminek valóban értéke van, You know, if you wanted to move $10 million of oil from tehát hogyha per pillanat például 10 millió dollárnyi olajat akarsz megmozgatni, New York to London, tehát New Yorkból például Londonba, it would cost you about $350,000. tehát ez körülbelül $350,000 fog kerülni. So what if I want to move $10 million of Bitcoin És mi van, hogyha most per pillanat 10 millió dollárnyi bitcoint akarok megmozdítani New Yorkból from New York to dollárba? London? New Yorkból Londonba. What if I want to move $10 million worth of a document of something if you wanted to Vagy egy dokumentumot, ami ekkora értékű, sell a $10 million work of art,
Vagy te akarsz eladni egy festményt, vagy That's képet, $500,000 to $1 million or more in auction fees. és az emberek nem tudják, de fél milliótól 1 millió dollár csak az aukciós költség. So people have thought, well, transactions, man, they Az emberek mindig jajgatnak ugye ezekkel a tranzakciós költségekkel. there's no future for them. But I Ezeknek az emberekre nincs jövő. I'm of the opinion that transactions at $1 or $2 transaction, they're very undervalued. This is Tehát ugye én azt gondolom, hogy az 1-2 dolláros tranzakciók azok nagyon alá vannak the most becsülve. valuable, most tamper Egy legértékesebb dologgal a világon, proof, immutable, secure transaction ami biztos, amit nem tudnak meghekkelni network in the world. a világon. If I gave you $100 billion and Ha én adok neked 100 milliárd dollárt, I said attack the network, you couldn't do it. és mondom neked, hogy ezzel a 100 milliárd dollárra a feladatod, hogy támad meg a hálózatot. If you were a nation with Ha te egy nemzet vagy, the $100 billion in 4 years, you could slow it down. és adok ugyanúgy 100 milliárd dollárt, ugyanúgy maximum lelassítod, But you couldn't stop it. de nem bírod megállítani. So I think that the real significance of ordinals and NFTs Tehát én azt gondolom, hogy a legnagyobb értéke, vagyis fontossága ezeknek az ordináloknak and inscriptions és az NFT-knek, is people used to take the transactions for granted. az, hogy az emberek ugye ezeket a költségeket mindig egy ilyen készténynek And veszik, they undervalued the Bitcoin mining network. és alábecsülik a bitcoin hálózatát, bányászati hálózatát. And now I think what you have is a lot of speculation, and you És amit most látok, ugye az rengeteg spekuláció, also have you have a migration of crypto development energy from és van egy migráció a kriptó fejlesztési energiából the other cryptos to Bitcoin. a többi kriptóból bitcoinba, That's a good thing, I think. és ez azt gondolom, hogy ez egy jó dolog, It's inevitable because Bitcoin is the low risk crypto és nem véletlen történik, mert ugye a bitcoin a legalacsonyabb kockázatú kriptó, network and the high security crypto és a legmagasabb biztonságú. network. So you're going to see speculation move. You're going to Tehát látni fogsz spekulációkat, ugye, hogy mozgatják majd a kisebb kriptókból a see bitcoinba, development move. és a fejlesztők is átmennek a bitcoinra. But long term, what's really significant here De a hosszú távon, ami a legfontosabb, is that people are going to see Bitcoin as the most secure cyber hogy az emberek rá fognak jönni, hogy ez a legbiztonságosabb cyber űrben lévő network, or the eszköz, most secure és a legbiztonságosabb hálózat, computer network in the world. tehát számítógép hálózat. And if I told you I'm going to burn a document and I want És azt mondom neked, hogy én elégetek egy dokumentumot, it to stay immutable for és azt akarom, hogy az a dokumentum megingathatatlan legyen 100 a years, következő 100 évre, and I don't want any hostile corporation or és nem akarom, hogy bárki egy ellenséges korporáció, nation state or vagy akárki, actor to be able to tamper with hogy beleavatkozzon ennek a papírnak a adataiba, or stop it. And in 100 years, I want to prove that that's my document. és hogyha én 100 év múlva akarom bizonyítani, hogy ez igenis az én dokumentumom, You know, Satoshi could sign a digital document. He could sign a hát ugye a Satoshi aláírt egy digitális dokumentumot, message today and prove that he owns $30 billion of Bitcoin. és bebizonyítja, hogy birtokolja a 30 milliárd dollár értékű bitcoint. And he could do it in a split second. Ő egy másodperc alatt ezt megteheti, That's the power és of ez a ereje the Bitcoin network. a bitcoin hálózatnak. And that has been under-realized. És ez az, amit az emberek alulbecsülik. It's underestimated. So I think that what's going to go right now is it's going to be a lot of excitement.
Én azt gondolom, ami a következő időben történni fog, az egy nagy izgatottság azzal szemben, that ultimately the ethically sound, technically sound, hogy etikus, technikai módon economically sound és gazdasági szempontból is future ez is for people to egy jövő, realize that Bitcoin is this immutable, incorruptible, hogy a bitcoint nem lehet meghekelni, nem lehet csalni rajta, tehát non-sovereign nem szuverén computer network, egy számítógép and it's hálózat, going to protect your money, amely meg fogja védeni a te pénzedet, but it's also going to protect your integrity. és a te integritásodat is, And people are going to tehát a hitelességedet. pay money for truth És az emberek fizetni fognak pénzt az on igazságért that network. ezen a hálózaton. And that's what's going to finance those miners. És ezt fogja tovább finanszírozni azokat a bányászokat, And when you look at all those miners running in Texas, you're saying, és amikor látod, hogy az a csomó bányászot Texasban rohangál, what are they doing? They're protecting the integrity ők megvédik az integritást of Western civilization. a nyugati Maybe of civilizációnak. they're protecting the integrity of the human race És lehet, hogy az egész emberi fajnak az for the integritása next 1000 years. a következő 1000 évre. Michael, That's worth something. that's powerful. És ez ér valamit. We got 5 minutes, and I want to go through two things with you. Szóval van még 5 percünk, és pár dolgot még akarok One, megbeszélni you vele. said Satoshi. How often do you guys text each other? Are you guys like Tehát ezzel Satoshival hányszor írtok egymásnak? in communication regularly? Or Van valamilyen állandó kommunikáció? I think about Satoshi every day. Hát azt mondja, én gondolok rá minden nap. Really? does he think about you? Is there like a Tehát direct lehet, hogy ő is gondol rád, line of community? Because you're becoming gradually It was a- the Billy Graham of Bitcoin. mert te már lassan ugye a szent grálja vagy a bitcoinnak. Like you went from a non-believer to a believer. It was Tehát ugye az embereket a nem hívőből hívővé teszed. a gift. The reason that Bitcoin is ethical is És én azt gondolom, hogy ez egy hatalmas ajándék az emberiségnek, és azért etikus, Satoshi made a one-way gift to the mert egy egyirányú ajándékot adott human race, az emberi fajnak. asking nothing in return. És semmit nem kért ellenben. And that is an extraordinary. Wow. És ez elképesztő. So as a guy that you said you hired 30,000 employees, 2,000 are still with you. Azt mondtad, hogy mint fickó, aki majdnem 30 000 ember fölvett az élete során, és 2000 ember még mindig ott dolgozik nálad. been operating for 30 years, okay? You've been a billionaire for a minute. You were a billionaire Tehát ugye voltál már régen is milliárdos dollárban, in the late 90s, and you've been in már that a 90-es évek végén. talks. For you, it's probably not a big deal because you've been that for a while, but to the average person to see that category, but De egy átlag embernek, hogy lássa ezt a kategóriát, there's only 700 to 900 of you in America, it's a pretty big deal to get to a place like that. és nem semmi ugye arra a helyre kerülni, ahova neked sikerült oda A kerülni. guy right now that could be potentially looking for another job, and he was being interviewed És hogyha egy valamilyen új munkát keresne, és te interjút on készülnél, MSNBC by this lady named és például az MSNBC-en egy hölgy elkezd kérdezni, Stephanie Rule, and he was asked the question. I'm curious to know if you would hire somebody like this. This is a phenomenal question. és csak szeretném megkérdezni, hogy fölvenné egy olyan személyt. There's not a Fortune 500 company in the world looking to hire a CEO in his 80s. Tehát ugye a top 500 legnagyobb cégek közül szerinted hányan vennének föl embert, aki már a 80-as éveket súrolja? So why would an 82-year-old Joe Biden Miért egy 82 éves Joe be Biden the right person for the most important job in the world? megfelelő személy a legfontosabb munkája a világon? is that I've acquired a hell of a lot of wisdom. Mert nagyon nagy bölcsességem van. I know more than the vast majority of people. I'm more experienced than anybody's ever run for the office. És sokkal több tapasztalatom van, hogy az legyek.
And I think I've proven myself to be honorable as És én azt gondolom, hogy megmutattam, hogy becsületes vagyok, well as also effective. és hatásos. Would you hire somebody like that to Aztán fölvenni egy ilyen ember, run a, I don't know, like a $4 or $5 trillion a year company? hogy egy 4-5 billió dollár céget vezessen? Whatever the number is, $32 trillion company. Vagyis inkább 32 trillió dolláros céget. Tehát ugye most gondolom az Amerikára gondol. Or take, I could be off on the GDP. You A think GDP, amerikai GDP-nek. that would be a good CEO for a company that size? Hát azt gondolod, hogy ez egy jó főnök lenne egy ekkora cégnek? Now you're asking me a question that's somewhat above my pay grade. Na, aztán most kérdeztél egy olyan kérdést, ami az én fizetésemben felül van. I think that Wait, you're a voter. Tom, let's see De what azt mondja, nézzük, mert te is szavazó vagy. he's got to say. I Mit fogsz mondani? think that the number one criteria to run an organization, is humility combined with Én azt gondolom, hogy egy ilyen nagy valamit vezetni az, hogy alázatosság, ugye a képessége az a alázatosságra, bit of wisdom és bölcsesség, from life experience, but combined ami az ember tapasztalatából ered, with an extraordinary amount of energy. és egy hatalmas nagy energiára van szükség. You have to eat, sleep, and breathe the thing. Tehát ugye neked élned, gondolkodnod és lélegezned kell azért a valami, amit csinálsz. And I think that organizations that have people with too much confidence, És én azt gondolom, hogy azok a szervezetek, ami túl nagy magabiztossággal tend rendelkeznek, to go off the rails. azok általában kisiklanak, tehát az ő vonatjuk kisiklik. So it's good to know what you don't know. És néha jó tudni azt, amit nem tudsz. Got it. So to understand what you meant, we have to speak sign language. Tehát ugye akkor, hogy megértsük, amit mondtál, akkor tulajdonképpen jelbeszédet kell alkalmazni. So he left it to you guys. You decide what our friend here meant by that. Whether he just that for your own company. If you were getting to a point where you would be replacing yourself Tehát ezt mondja, csak a te cégedet nézni. as a CEO, Tehát ugye would fölvennéd you look at valamilyen főnöknek, somebody and value a person with, who's 82 years old, wanting to be valakit, aki 82 the CEO éves, of MicroStrategy, or would you look for somebody younger? vagy valaki fiatalabbat keresni. Or would it even matter to you age-wise? Vagy számítana-e akkor? Well, I did have the opportunity to replace myself last Tehát nekem volt lehetőségem, hogy saját magamat lecseréljem year, and a múlt évben. I'm the executive chairman, and we appointed a new CEO, and És ugye egy új igazgatót akartunk. the CEO is Fong Lee, and he's In his young. 90s? He's in his 40s. Oh, okay. He's in his És a fickó 40 éves. Early 40s. So you weren't going on like seniorceos.com and looking for recruiters to find that's not even seniors, right? Because baby boomers, what, Hát 1946? ugye gondolom értitek ezt az egészet, arra megy már, hogy ugye a Bidennek mennie kéne a 64, So frontra, you mert weren't már interested in 82 experience. éves. And I'm not going to say the perfect age to be CEO, because there are a lot of examples. I myself appointed myself CEO at age 24, but then Tehát again, ugye én már 24 évesen tulajdonképpen igazgató and I lettem, was only responsible for myself. de akkor igazából a felelősségem csak a saját magamra irányult. And I couldn't mess Yeah. much up It's different. Úgyhogy olyan túl sok dolgot nem tudtam elrontani, maximum because I magamra. inherited, and it took me many years to get to the point where És nagyon sok év eltelt, I could break something. hogy valamit tudjak Well, I csinálni. think that the bigger the organization, the more careful one needs to be. This is a pretty big organization we're talking about. Hát ez elég nagy organizációról beszélünk, ugye az Egyesült Államokról beszélnek, úgyhogy... Guys applying for that job. 300 million. És Anyway, ugye ezt a fickót tervezik a munkára. so Michael, every time you come,
by the time you're done talking, my brain feels like has had a 4-hour workout. Even though És azt mondja, minden alkalommal, amikor te eljössz ide, és beszélgetünk, én úgy érzem, az agyam, az úgy van fölpörögve, mint hogyha 4 órányi adatot kaptam it was only volna 90 minutes today. ebbe a Because 90 you make percben. me think, and I love the way you És mindig gondolkodásra késztetsz. explain, and you're always gathering És imádom azt, ahogy el szoktad magyarázni a dolgokat, information from different places, és hogy információkat mindig rengeteg forrásból szerzed, and the audience loves this. So this és a közönségem nagyon szereti. is, I think you're one of only 3 or 4 names that we've had on 3 times. So Azt gondolom, hogy te vagy az egyetlen egy ember, vagyis te tartozol abba a 3-4 emberbe, akit már 3-szor vagy 4-szer meghívtunk a if műsorba. you've never felt like, maybe if you recently have not been getting enough love, we just want to make sure you know we love Michael Saylor, Tehát ugye, hogyha nem kaptál elég szeretetet, akkor tudnod kell, hogy mi szeretünk téged. the Billy Graham of Bitcoin. That's going to be the new nickname, by the way. The evangelist. The evangelist. Tehát evangelista, tehát ő a bitcoinnak a fő szólója. Billy Graham of Bitcoin, baptizing Billy Graham a bitcoinnak, ugye. folks in Bitcoin around the world. Okay, if you don't remember anything else I said today, Ha semmire másra nem emlékszel, amit ma én elmondtam, you just remember Bitcoin is hope. akkor emlékezz egy dologra. A bitcoin az remény. And go to hope.com. That's where all the information. És menj el a remény.com-ra, ott megtalálsz Remény. minden Bitcoin információt. good. Laser eyes. Bitcoin nagyon jó. Lézer fókusz szemek. Bitcoin, good. You can boil it all down to that. Everything else is complicated. And big Az összes többi az már túl bonyolult. week next week. I mean, Bitcoin conference is going to be here. Yeah, 50. Ugye a következő héten lesz a Bitcoin konferencia. Ezen a konferencián megszólalt a Bidennek az ellenfele, a demokrata párton belül, amit mondtam nektek, hogy majd ugyanúgy fogom fordítani azt a videót is, majd hogyha kicsit visszatér a hangom. 15,000 cyber hornets coming to They'll all Miami. be right here. Igen, tehát Miami-ban lesz a konferencia. Amúgy a Adam barátom, akivel múltkor találkoztam Phoenixben, ő is ott volt. Sőt, találkozott a Bitboy kriptóval, beszélgetett vele, úgyhogy beszéltünk, és nagyon jó tapasztalatai voltak. It's going to be awesome. You're going to Yeah, baptize super all in the less. name of Satoshi, Bitcoin, and what would be the Nakamoto. third? You know, there's got to be the technology, right? Anyways, Igen, beszélni fog ugye a jó kis görög zseni, Papandopoulos, mit tudom én, nem tudom, Antonopoulos, jó neve van. Tehát elég jó felszólalók voltak ott, ugye persze ez már lezajlott. Michael, once again, thank you. Gang, all the stuff is below. Links, Rob, let's put it there for people to be able to find kirakják az összes linket, ugye a I videója asked him a alatt. question earlier about Michael. Who do you follow on social? What you read Azt their is, hogy kit követ ugye a social articles? If you go follow his Twitter account, you'll be able to know who he follows, and that's where you'll see where he gets his intel from. Okay? És akkor onnan tudjátok látni, hogy ő is honnan kapja az And információt. maybe that's one way to find out where who those 590 people are Ki az az 590 ember, akit ő követ? that Mr. Saylor follows. Anyways, gang, we're about to announce the next live podcast. If you want to be one of the first to know about it, text the word podcast to 310-340. Jó, úgyhogy itt a vége, fuss el véle, vagy hogy mondják. A lényeg, hogy ha ezt a két műsort most összeadjátok, és kicsit elgondolkoztok, ugye sokan mondják, hogy beszélt a argentin pezóról, a niaráról, ottan a zimbabwei dollár, meg a bolivár, ugye Venezuelába. Hát el kell gondolkoznod ugye a forintról, tehát nem kell olyan túl sokat menni vissza, tehát mindig mondják, hogy mennyi az, ami 10 év alatt történik, tehát számold ki saját magad, hogy a forint mikor fog nullát érni. Tehát ha 10 évre visszamegyünk, körülbelül 175, ha jól emlékszem, 175 dollár volt a dollár, 175 forint volt a dollár, most 350. Tehát
Mennyit veszített a forint csak a dollárhoz képest? Ugye a felét az értékéből 10 év alatt. Hát kibírod számolni, hogy akkor körülbelül a forint olyan 30-40 év alatt fog nullára menni. Te döntsd el, hogy mit fogsz csinálni, tudjátok, nem vagyok pénzügyi tanácsadó, és majd jönni fogok ezzel a fordítással, ahol a Robert F. Kennedy, aki a Bitcoin konferencián felszólalt, tehát egy kampánybeszédet mondott szinte, de Bitcoinra építve. Fantasztikus látni, hogy tulajdonképpen egy olyan ember, aki unokaöccse a régi JFK-nak, tehát tulajdonképpen mennyire érti a szabadság vágyat az embereknek, mennyire érti, hogy a Bitcoin mit jelent, és az egyetlen egyenlőre amerikai kandidátus, aki az amerikai elnöki választásokon indulni fog 24-ben, aki elfogadja a Bitcoin adatkodást, tehát a kampányára a pénzt. Tehát ez is nem semmi, és majd hallani fogjátok abban a videóban, hogy ő mit ígér, ha amerikai elnök lesz. Az Egyesült Államok azért akkor a paradicsom lesz a kriptovalutáknak. És azt gondolom, hogy akkor az egész világ is fölvirágozna, de nem kell félteni ugye a dolgokat, mert ha Trump is megnyeri, Trumpnak már saját NFT-je van, tehát amennyire annak idején ellenezte a Bitcoint, gondolom most volt ideje azt a 10 órát tanulni és tanulmányozni a kriptovalutákat, amiről a Michael Saylor beszél. Úgyhogy gondolom, hogy te is ráveszed magadat, hogy legalább 10 óráig tanulmányozd, és nem fog kelleni akkor semmilyen ivicaplantak, meg semmilyen másik youtuber vagy bárki. El fogod tudni saját magad dönteni szerintem, hogy mi a legjobb számodra, a saját családod számára, barátaidnak, meg mindenkinek. Úgyhogy Isten áldjon mindenkit, és csak óvatosan a coinok világába. Sziasztok!